Sziasztok! Megmutatom, hogy hogyan lehet meghosszabbítani egy ledes égő élettartamát, akár azok számára is, akik egyáltalán nem értenek az elektronikához. Ebből a típusból 3-at szereltem be 3 különböző lakásba, és egyik sem bírta tovább 3 hónapnál. Mi a ledeknek az egyik legnagyobb ellensége? Hát a túlmelegedés. Belül van egy alumínium szoknya, itt belül, amelyik a műanyagon keresztül leadja a hőt. Ennek a hőleadási képességét kell megnöveljük. Itt arra kell ügyelni, hogy ne jelöljük be túl magasan, hogy nehogy megsértsük a lapot. Van itt ebbe egy lap, amin a ledek vannak. Aki szokott tojást festeni, annak könnyebb. És akkor itt jön képbe egy kicsi szerszám. Akik barkácsolnak, azoknak lehet, hogy van. Egy ilyen csíszoló, paricskálógép. Ez történetesen egy dremmel. Ami fontos, hogy nem árt, hogyha nagyon pici a lap. Azért, hogy ne tudjunk mélyre bevágni vele. Ha mélyre bevágunk, megsérthetünk ott valamit, amit nem kellene. Na, és most a felső vonal mentén úgy kell bevágjuk, hogy csak a műanyagot vágjuk el, az alumíniumot nem vágjuk el. Na, egyelőre meg is vagyunk. És most valahogy le kell válasszuk ezt a műanyagot az alumíniumról.
meg is van. De mi azért vágtuk be, hogy ezeket tudjuk kinyitni, mint egy virágnak a szírmát. Na, itt ez már egy kicsit komplikáltabb lesz, mert hát nem biztos, hogy bevágtam egészen, de ki lehet pattintani, egész könnyen kijön. Hát tudom, hogy nem szép, sőt, egyáltalán nem szép, de egy bura alatt kinézi. Még egy fontos kérdésre nem adtam választ, hogy jó, mi ezt megcsináltuk, de mennyivel lesz hosszabb az élettartama, mint eredetileg. Itt van egy másik égő, ezt 2018. június 26-án csináltam, akkor be is szereltem, és 2019. október 31-ig bírta. Hát az a 3 hónaphoz képest az elég jó, mert ez körülbelül 16 hónapot bírta. Köszönöm szépen a figyelmet, sziasztok!